Szólásra következik Andics Erzsébet elvtársnő, az oktatásügyi miniszter első helyettese. Tisztelt Pártkongresszus! Pár héttel ezelőtt ünnepelte az egész békeszerető emberiség, a magyar nép is, a világtörténelmi jelentőségű nemzetközi békemozgalom megszületésének 5. évfordulóját. Boldogok és büszkék vagyunk, hogy a mi országunk is együtt halad a népek hatalmas és egyre növekvő közösségével a békéért és haladásért, a népek függetlenségéért és szabadságáért, a kultúra védelméért, az emberiség boldog jövőjéért folyó nagy küzdelemben. A magyar nép képviselői ott voltak a béke megvédésére irányuló mozgalom első kezdeti lépéseinél. Ott voltak a wroclawi értelmiségi találkozón, a párizsi és prágai első békekongresszusokon. A történelmi nevetességű stockholmi kiáltvány kibocsátói között a magyar nép képviselőjének a neve sem hiányzott. Népünk sok milliós aláírással támogatta az atomfegyverek eltiltásáért, a nagyhatalmak közötti békeegyezmény megkötésére indított nagy nemzetközi akciókat. Az elmúlt 5 esztendő folyamán a békemozgalom népünk nagy, hazafias mozgalmává nőtte ki magát. Olyan erővé vált, amely egyre önfeláldozóbb munkára sorakoztatja fel a magyar nép legszélesebb rétegeit. Ez a mozgalom a magyar nép lelkéből lelkedzett, a magyar nép törekvéseinek, vágyainak hű kifejezője. Népünk a békére való harcot legközvetlenebb, legszentebb ügyének tekinti. Munkásainknak és parasztjainknak, tudósainknak és mérnökeinknek, művészeinknek és sportolóinknak egyaránt szárnyakat ad az a tudat, hogy eredményeikkel nem csak saját országuk felvilágoztatását biztosítják, hanem a béke egyetemes nagy ügyét, az egész emberiség ügyét is előre viszik. A magyar nép magáévá tette a nemzetközi békemozgalom nagy alapelveit. Igenis lehetséges a különböző rendszerek békés együttélése. Igenis lehetséges az egyes országok között felmerülő bármely nézeteltérés békés tárgyalások útján való rendezése. A magyar nép meggyőződése vallja, hogy egyetlen nemzetnek sincs joga más nemzetek belügyeibe beavatkozni. A magyar nép egységes véleményét fejezte ki kormányunk, amikor ünnepélyesen csatlakozott a Szovjetuniónak az európai kollektív biztonság megteremtésére irányuló nagy jelentőségű javaslataihoz. Az Országos Béketanács április 24-én kelt felhívása leszögezi. Az Európai Védelmi Közösség népünk számára is halálos veszélyt jelent. Békénk ősi ellenségét, a hazánkat kétszer háborúba taszító német militarizmus támasztja fel. Tiltakozzunk a háború, a halál paktuma az Európai Védelmi Közösség ellen. Nem olyan Európát akarunk, amelyben az államok egyik csoportját szembeállítják más országokkal. Olyan Európát akarunk, amely a földrész valamennyi népét összefogja. Népünk úgy értékeli a külügyminiszterek berlini értekezletét, és még inkább a távol-keleti kérdésekről folyó genfi értekezletet, mint a nemzetközi békemozgalom jelentős eredményeit. Ismeretes, hogy az Egyesült Államok imperialista körei a legkörmönfontabb mesterkedésekkel igyekeztek a genfi értekezlet összeülését megakadályozni, majd amikor ez nem sikerült, tanácskozásait eredménytelenné tenni. A legkülönbözőbb manőverekkel zavarják a tárgyalások menetét, és minden követ megmozgatnak a dél-kelet-ázsiai háború kiterjesztésére. Azonban az amerikai imperialista körök otromba és provokatív politikájukkal csúfosan elszigetelődtek Genfben, és nem sikerült megakadályozniuk, hogy az indokínai tüzet szüntesre vonatkozólag meginduljanak a tárgyalások. A Szovjetunió őszinte, bölcs és határozott békepolitikája a világ békemozgalom által teremtett új nemzetközi erőviszonyok közepette szinte törvényszerű jelenségnek tekinthetjük
hogy a háborús politikát folytató, vagy ilyen politikának magát odaadó kormányok egyre inkább szembe kerülnek saját népükkel. Másrészt egyre inkább kiéleződnek ellentéteik a kapitalista táboron belüli szövetségeseikkel is. Ugyancsak a hatalmas békeharc eredmények tekinthetjük, hogy az imperialistáknak egyre kevésbé sikerül megfélemlíteni a népeket. Ellenkezőleg a háborús gyújtogatók újabb és újabb gaztettei mindinkább cselekvésre késztetik azokat is, akik eddig passzív szemlélői voltak az eseményeknek. Ezt jól példázza az amerikai imperialisták azon kísérleteinek csődje, hogy a hidrogénbombával pánikot keltsenek. 1954-ben az Egyesült Államoknak a hidrogénbomba gyártására szánt költségvetési tétele túlhaladja az $1 millió. Az amerikai nagytőkések a hidrogénbombával egyrészt revolverezni akarják a népeket, másrészt a hidrogénbomba fokozott gyártásától, épp úgy, mint az indokínai háború kiterjesztésétől jó üzletet, a gazdasági válságtól való menekvést várják. Azt remélik, ahogy azt az amerikai bankárok, halálgyárosok egyik jeles képviselője kijelentette, hogy a hidrogénbomba a gazdasági válságot kifújja az ablakon. A hidrogénbomba kísérletek azonban nem megbénító páni félelmet, hanem hatalmas felháborodást váltottak ki az egész világon. Japánban és Angliában a felháborodás kihat a közvélemény minden rétegére. Számos ország, így India, Kanada kormányférfiai tiltakoztak a hidrogénbomba kísérletek ellen. Erélyes tiltakozások hangzottak el a japán parlament mindkét házában, az angol alsóházban. Nikolaj Tihonov, a Szovjetunió békebizottságának világhírű elnöke, a most folyó berlini világtanácsülésen joggal szögezte le. Még sohasem volt olyan egyetértés az atom- és hidrogénfegyver eltiltásának kérdésében, mint most. Ahhoz az 500 millió emberhez, aki a stockholmi felhívást aláírta, ma újabb 100 milliók csatlakoztak. Mindenek ellenére tisztán kell látnunk, hogy egy újabb háború veszélye távolról sem került le a napirendről. Nagyobb éberségre, hatalmasabb erőfeszítésekre van szükség, mint valaha. Ezért az egész magyar nép üdvözli a Békevilágtanács berlini rendkívüli ülését, és helyesli, hogy a tömegpusztító fegyverek eltiltását és a gyarmati népek függetlenségi harcának támogatását helyezi tárgyalásainak középpontjában. A berlini Békevilágtanács ülésén már eddig elhangzott felszólalásokból egyre határozottabban csendül ki az az erősödő közvélemény, hogy az atom- és hidrogénbomba használata merénylet az emberiség ellen. A nemzetközi jog durva megsértése. Azok, akik atom- és hidrogénbombát használnak, háborús gonosztevők. Ezt fejtette ki a berlini ülésen többek között a nemzetközi jogtudomány olyan elismert korifeusa, mint Pritt, az angol békevédelmi bizottság elnöke. Erről beszéltek Japán nagytekintélyű képviselői is. Az amerikai imperialisták bűnös kísérleteit éles szavakkal bélyegezte meg Sartre. A békemozgalomnak a nők és az ifjúság körébe való rendkívüli megerősödéséről számolt be a Nemzetközi Nőszövetség elnöke Cotton asszony és a Nemzetközi Diákszövetség elnöke. A magyar békemozgalom képviselői részt vesznek a berlini tanácskozásokon. Az egész magyar nép együttérzéssel és a legnagyobb figyelemmel kíséri a berlini világtanács ülés tanácskozásait, és minden erejét latba fogja vetni, hogy határozatai megvalósítását előre segítse. Hazánkban a békemozgalom az elmúlt esztendők folyamán nagy jelentőségű, valódi tömegmozgalommá vált.
Olyan mozgalommá, amelynek soraiban megtalálja helyét minden becsületes magyar férfi és nő. Dolgozó népünk minden hazáját szerető fia és leánya. A békebizottságok tízezreibe dolgoznak sztahanovistáink, legöntudatosabb mezőgazdasági dolgozóink, kiváló tudósaink, művészeink, ők a magyar békemozgalom törzse, derékhada. Kifogyhatatlan népünk leleményessége, amely kifejezi együttérzését és támogatását a békéért folyó küzdelemmel. Mindenki előtt emlékezetesek azok az áldozatkész munkafelajánlások, okos javaslatok, a hazaszeretetnek és a nemzetköziségnek azok a megindító megnyilvánulásai, amelyeknek tanúi szoktunk lenni béke összejöveteleinken. Sokan fognak emlékezni, és sose fogják elfelejteni azt az idős parasztasszonyt, aki messze falujából 10 kilométereket gyalogolva virágokat hozott, hogy azokat küldjék el Belojáni sírjára. Békebizottságaink, békeharcosaink a legélénkebben reagálnak a nemzetközi politika minden eseményére. A levelek és táviratok tízezreivel tiltakoznak a háborús gyújtogatok minden gaztette ellen. Mint szülő a gyermekét, mint leány a kedvesét, olyan szeretettel és gondoskodással ünnepli népünk a nemzetközi békemozgalom nagy eseményeit, sikereit. Népünk kifogyhatatlan a békekezdeményezésekben. Hogy csak egy példát említsek, az elmúlt hetekben Hajdúság népe a nemzetközi békemozgalom évfordulóját azzal ünnepelte meg, hogy a hortobágyi hírhedt Szöcskék legelőjén több mint 1000 facsemete elültetésével zöldelő ligetet, békeligetet hozott létre. A magyar békemozgalom pártunk segítségével eredményesen kezdi kialakítani a maga sajátos agitációs és szervezeti módszereit. Persze voltak és vannak komoly hibák még ezen a téren. Rákosi elvtárs figyelmeztetett bennünket, a magyar békemozgalom munkásait, a veszélyre, amely abban rejlett, hogy a békemozgalmat sokáig puszta eszközként tekintettük. A jobb munkára, az állami kötelességek jobb teljesítésére való közvetlen agitáció érdekében. Természetes, hogy a béke igazi híve az, aki nem csak szavakkal, hanem tettekkel segíti elő a béke nagy ügyét. De a békemozgalomban nem uralkodhat el a közvetlen termelési agitáció, amely mellett a békemozgalom sajátos jellege elhalványul. Összejöveteleink nem foglalkoztak eleget magának a nemzetközi békemozgalomnak a kérdéseivel. Éppen ezért nem tudtak elég széles rétegeket felölelni. Ehhez járultak még olyan nézetek, mint például az, hogy népi demokratikus országunkban csak a szocialista békemozgalomnak van létjogosultsága. A szektáns módszerek felszámolása tekintetében békemozgalmunkban is komolyabb, határozottabb fordulat, pártunk nagy jelentőségű júniusi határozata után kezdett érezhetővé válni. Békemozgalmunk az utóbbi időben egyre jobban törekszik arra, hogy valóban a legszélesebb tömegek mozgalmává váljék, maga köré gyülekeztesse mindazokat, akik ilyen vagy olyan meggondolásból, tudatosan vagy kevésbé tudatosan, de meg akarják akadályozni egy újabb háború kitörését. Felülje azokat a rétegeket is, amelyek a tömegszervezetekben nem találják meg a helyüket. Agitációnk ma már egyre többet foglalkozik a nemzetközi békemozgalom problémáival. A Béketanács kiadvány sorozatai népszerűen, sokszor szépirodalmi formában igyekeznek megtárgyalni a nemzetközi eseményeket. Békekisgyűléseink, amelyek a múltban nem egyszer pártgyűlésekhez hasonlítottak, egyre inkább a nemzetközi politika kérdéseivel foglalkozó szabad beszélgetéseké, vitákká alakulnak át. Nagy sikerük van azoknak az úgynevezett békeestéknek, amelyeket helyi bizottságaink művészi programmal, filmvetítéssel egybekötve rendeznek. A békemunkának eredeti és jól bevált formája az úgynevezett baráti találkozók. Az Országos Békebizottság kezdeményezte ezeket. Egy-egy tudományos terület, vagy művészeti ág, vagy szakma képviselőit
meghívta annak megvitatására, hogy a maguk területén miként segíthetnék elő jobban a béke nagy ügyét. Ilyen találkozókon került szőnyegre például a tömegdalok kérdése, az antiimperialista karikatúrák, a békeplakátok stílusának a megvitatása, míg az írók feladatai békeharcban, stb. Értelmiségünk széleskörű bevonását rendkívül elősegítették nagy jelentőségű kulturális évfordulóknak színvonalas megünneplései. Ezek a kulturális ünnepségek a Világbéke Tanács határozata értelmében 1952-ben indultak meg nálunk is. Kiváló íróink, tudós professzoraink és akadémikusaink emlékeztek meg Viktor Hugoról, Gogolról, Leonardo da Vinciről, Kopernikusról, Mendelejevről, Arisztofanesről, Cső Juhánról. Igen sikerültek voltak a Dvorzsák és Smetana hangversenyek. Szépen emlékezett meg a Lenin Intézet Csehovról, a Színház és Filmművészeti és Zeneművészeti Főiskola Shakespeare-ről, és ezt a felsorolást még folytathatnám. Elmondhatjuk-e mindezek alapján, hogy békemozgalunk már megfelel mindazoknak a követelményeknek, amelyeket joggal támaszhatunk vele szemben, mindazoknak az erőfeszítéseknek, amelyekre szükség van? Nem, ezt távolról sem mondhatjuk el. Egyrészt a béke megvédése olyan hatalmas és nehéz feladat, amely minden eddiginél nagyobb erőfeszítéseket kíván, másrészt a békemozgalomnak még hatalmas, kiaknázatlan tartalékai vannak. Még távolról sem öleli fel a magyar békemozgalom mindazokat, akiket meg tudna nyerni, és akiket meg kell nyernie. Fokoznunk kell a harcot a szektáns nézetek ellen épp úgy, mint az opportunista, pacifista elferdítések ellen. Jelentékenyen ki kell szélesíteni felvilágosító munkánkat, és azt türelmesebbé és meggyőzőbbé kell tennünk. A tudás, a tisztánlátás, a problémák ismerete adja a legnagyobb erőt a békért folyó harcban is. Nagyobb mértékben kell felfegyverezni békeharcosainkat, a béke magyarországi híveit, a tisztánlátás, a tájékozottság hatalmas szellemi fegyvereivel. Ne legyen hazánkban senki, mondja az Országos Béketanács kiáltványa, aki nem ismeri meg az igazságot a háború és a béke mostani nagy küzdelmében. Legyen a békemozgalom népünk legszélesebb rétegeinek hatalmas iskolája. Mélyítse el népünk szeretetét, tiszteletét, hűségét a szovjet népek iránt, akik a békemozgalom zászlóját magasra tartják, akik példájukkal az emberiséget erejének tudatára ébresztették, akik magukra vették a nagy történelmi úttörés minden áldozatát, akinek segítőkeze mindenütt ott van, ahol a népek szabadságát, boldogságát, békéjét védelmezni és öregbíteni kell. Váljék a békemozgalom még hatalmasabb eszközévé az igaz internacionalizmusnak, fokozza még magasabbra azt az érdeklődést, rokonszenvet, testvéri együttérzést, amely népünket más népek iránt egyre inkább áthatja. Neveljen a békemozgalom az eddiginél fokozottabb mértékben igaz, tevékeny hazaszeretetre. Annak tudatára, hogy a szavaknak a tettek adnak erőt, hogy országunk erősítésével a béketábor erkölcsi és anyagi erejét növeljük, hogy a béketábor és hazánk érdekei egy és ugyanazok. Az eddiginél nagyobb mértékben segítse elő a békemozgalom az imperialista háborús gyújtogatók mesterkedésének sokoldalú leleplezésével, a dolgozó magyar nép szilárd nemzeti egységének kialakulását. Teremtse meg, szilárdítsa a magyar nép nemzeti egységét az imperialista háborús úszítók és azok minden rendű és rangú csatlósai elleni felsorakozás jegyében. Mindenütt a világon, hazánkban is
Növekedik a békemozgalom, de egy időben növekednek a feladatok, növekedik a békeharcosok felelőssége. A megnövekedett magyar békemozgalom minden eddiginél nagyobb segítséget igényel a párt és tömegszervezetektől, mindenek előtt minden egyes pártszervezettől. Fokozzák a békemozgalomnak nyújtott segítséget, fokozzák szervezeti és ideológiai téren, fokozzák bírálattal épp úgy, mint tanácsokkal. A kommunisták segítségével, nagypártunk segítségével békemozgalom meg fog birkózni az előtt álló még olyan nehéz feladatokkal. Eleget fog tenni kötelességének hazánk, népünk és az egész nagy emberiség iránt.